Hát köszönöm, hogy meghívtak, és eljöttek, hát azért hétköznap délután gondolom nem a legjobb alkalom, a legjobb időpont. Hát a könyv, amit Attila említett, én 60 éve írok riportot, még főiskolás voltam 56 tavaszán, amikor a Mohácsi Árvízhez jöttem le, és arról írtam a Csillagban riportot, aztán jöttek a élet és irodalomban riportjaim, és hát az első nagy riport a Komlói volt. Ahol hát egyrészt dolgoztam valaha bányászként magam is, és aztán letelepültem ott a Kökönyösi munkaszállóban laktam másfél évet, nagyon nevezetes környezetben, mert a folyosón, ahol az én szobám nyílott, ott volt a Komlói foci csapat, amelyik nyert magyar kupát is. Lantos Miska az arany csapatnak balhátvédje volt az edzőjük, sokat beszélgetünk, és azóta majd 25 kötetnyi riportot írtam, hát nem tudom mennyit ismerik, de volt valami 500 ezer példány jelent meg, az a rendőrökről írott Bűn az élet, akkor a textilmunkásokról a Szentehén, ezek mindig különálló változások voltak, csak egy viccre emlékszem, ami összefüggést próbált teremteni. A vasutas könyv és a textilmunkásnőkről szóló, szóval akit a mozdonyfüstje megcsapott és a Szentehén között, azt mondták, hogy lesz egy közös kiadás, aminek az lesz a címe, hogy akit a tehén füstje megcsapott. Hát nem volt persze ilyesmi. Aztán hát ugye sokfelé börtönről írtam könyvet, akkor a ügyvédekről, akkor olyan tájegységekről, mint az őrség, olyan tájegységekről, mint a Ormánság, ahol Csejjén laktam, és bejártam az egész vidéket egy évet, ott laktam a strandfürdőnek a vendégszobájába, akkor a Európa hátsó udvarát, a Szatmár, Szabolcs, Bereg, akkor a román részről a Partium, és Ukrajnából egyrészt, meg Szlovákiából, az a régi KUK, szóval a Ferenc Józsefi Magyarországnak a keleti tartományát jártam végig. Hát aztán utolsó könyv az, ami ebben a zsánerben írtam, az a Tűzoltók volt. A Harcolj vagy menekülj. Érdekes volt köztük. Szóval nagy tűzeket is láttam. Az amikor leégett a fegyvergyár a Soroksári úton kint, akkor én is be voltam öltözve, és hát azért vigyáztak rám, szóval kétségtelenül. Aztán, de úgy ennek már 3 éve, ennek a könyvnek, vagy 4 is van, és hát azt hittem, hogy 83. évenben vagyok, hát azért már egyszer idik abba hagyni, és azt mondom, írtam szatirákat, kijött, akkor írtam a írói szakmáról a fejvagyírást, meg mindenféle könyveket írtam. Túl vagyok a 100. kötetemen. Az példányszámban meg hát 13-14 millión vagyok túl. Szóval a nagy sürgős szükség nem igen van arra, hogy én most megint vállamra vegyem a sportszatyromat, és elinduljak, de ez nem egészen úgy van, hogy én mit akarok. Mi esne jól, mi volna kényelmes, senki se jár már író. Szóval amikor jártam le, Nyíregyházan éltem másfél évet például, akkor 5 órakor le a vonattal, én nem kocsizom. Ezért van viszonylag kevesebb baleset mostanában. És a 5 akkor mentem, és akkor kikísért a feleségem, és mondom, nézd végig, hogy hány író van a vonaton. Hát nem szoktak ott lenni. És most is úgy voltam vele, hogy voltak éppen, ami hajt, az egy számadás, egy tiszteletadás az embereknek. Szóval
Az irodalom az a demokráciával kezdődött, és az írás pedig azzal él most is, és azt tartja fönn, hogy én értem, most érdekes, nem érdekes, hogy ki vagyok, mi vagyok, író, az engem eltartanak. Én nem tudok semmi produktív tevékenységet bemutatni, nem tudok asztalt készíteni, még mozdont úgy, ahogy elvezetek, azt már próbáltam vasutas koromban, nem tudok répát egyenni, nem tudom, ilyeneket dolgokhoz nem értek, viszont nem én élek legrosszabbul az országban, korán sem, és ezért ugye onnan dolgozik valaki két ember, valahol, vagy három, mit tudom én, aki megteremti azt a pénzt, hogy nekem kávém legyen, meg borom, meg söröm, mit tudom én, milyen van szükségem éppen, és az az igazság, hogy ennek a két embernek, akik persze egy országot képviselnek az esetben, én nem vagy, de kötelezettje vagyok. Szóval szoktak kirogni, hogy jönnek azok, hogy nekem előírjanak valamit, vagy bármiféle elvárásuk legyen hozzám, és nem törődnek azzal, hogy az egyszerű emberek hogy élnek, mit csinálnak, hanem azt mondják, hogy nekünk ez jár, tehetségesek vagyunk, lángeszek esetleg. Szóval én sose éreztem így. Szóval én azt mondtam, hogy én nekem jelentéssel kellene, tudnék Magyarország egyre inkább úgy áll össze, hogy mindenkit igyekeznek elmagánosítani. Szóval minél kevesebbet beszélnek az emberek, minél kisebb egységekre oszlatni, hát azt hiszik, hogy véletlenül szüntek meg a nagyüzemek, meg csak azért, mert akár mezőgazdasági, akár ipari nagyüzemről van szó, mert nem voltak kifizetőek, dehogy nem. Hát nem mindegyik, nem azt mondom, de hát csomóan. És lent voltam már ebben a riportnak az ügyében Hódmezővásárhelyen, és azt mondja, hát a Hódi kötnek, annak a textilgyárnak 4200 munkása volt, ma nincs, szóval megszűnt. És azt kérdeztem, hogy ez miért szűnt? Tették meg, nem? Hát egész világra exportáltak, Kubába fióküzemet építettek, szóval ment ez elég jól, és miért szűnt meg? Hát aztán tudja, volt a minisztérium vagy amerikai tanácsadó, aki lejött, és azt mondta, hogy ezt és az összes többi nagyüzemet fel kell szabdalni, mert ha nem csináljuk meg, három hónapban visszajönnek a kommunisták. Ha nem csak a Hódi kötre érvényes ez, hanem mondjuk, ha Csepel megmaradt volna, és nem Pecnikre szétvagdossák, hát a Rákosi, az a Weissonfried, nem tudom milyen nevét említsem, onnan elindult 10 000 pali, akkor csatlakoznak a Magyar Posztóból útközben, mire beérnek a Tanácsköztársaság tére, most nem tudom mi a neve, addigra vannak a 50-60 ezeren. És ezektől fél a mostani rendszer. Nem kicsit, nagyon félnek. És ezt meg akarják látulni. Vannak, akiket szemben megengedik maguknak, hogy abszolút lekezeljék, megvonják az elvárt életszínvonalat, a lehetőséget tőlük, kitől? Például az egészségügytől. Egy féllábú ember nem fog kivonulni. És a tanár is meggondolja, milyen formában, hát mondjuk ezeket a vezetőket, a tanítalénk vezetőit is azért meg tudták fogni. Szóval, és akiktől félni lehetett volna, mert az, hogy magyar munkáshoz, az tulajdonképpen nem létezik. Már úgy egységes, hatékony ütőerőként. Nincs. Szóval a úgynevezett A szektor, az tulajdonképpen eltűnt. Maradt a B, a szolgáltató, C, stb. És ez alapvető célja a kormánynak, hatalomnak, most nem csak a kormánynak, hanem az egész államberendezésnek most. Na mostan ez az én dolgom, mint riporteré, az, hogy jelentést adjak az országnak,
hogy mi van itt. Hogy élnek a, mit tudom én, az őrségbe, vagy hogy élnek az ügyvédek, hogy élnek a rendőrök, stb. És tudod, nem tudják. Van egy sajtó, aminél, nem akarom őket jellemezni, de hát mondjuk nem a legobjektívebb és a legkimerítőbb tájékoztatást nyújtják. Jó, hát meg akarnak élni, nyilván van egy televízió, nem egy sok televízió van, de nagyjából azonos színvonalat képviselnek, most az ATV is. Az ATV-ből is passzolgatják, nem, én nyugodtan beszéltek már, tudnak malmozni, ugye? Na most a malomban van egy olyan eset, amikor már csak három kő marad, akkor már mindenki ugrálhat. Akkor már nem csak ez van, hogy egy mezőt, vagy ide egy mezőt, hanem a hármas külső sávból a belső egyesre, és én már ugrálhatok. Nekem már úgy nem marad vesztenivalóm, én rólam nem írnak. Én a tévében, ha egyszer egy évben szereplek, akkor ma az egy nagyon frekventált év. Nem is hajtom. Szóval az, hogy én szerepelsek, rádióban van 6-8 éve, hogy nem írnak, én nem jelentkezem. Ugyanígy, hát a klubrádióban se, szóval amit úgy baloldalnak neveznek, az nem baloldal. Szóval az valami álcázott, mint hogy a baloldali pártok sem léteznek. Nincsenek. Nincsen baloldali pártok. Hát egy MSZP, hogy a fő ütőerőt, mi az MSZP? Miért baloldali? Hát ott Attiláék és az MSZP szervezett Horányba, milyen találkozó, mi oda? Sziget Fesztivál. Szigeti Fesztivál volt, ahol ott az MSZP. Sőt, azt hiszem, ott az a legfontosabb részvevő, nem? Már terjedelmileg is csoportban. És hát ott volt a Molnár Gyula, aki ugye váltotta a Tóbiás urat, az előző elnöket. Ez a Molnár Gyula, amikor megválasztották, azzal kezdte, hogy neki ment Kádár János emlékének. Miről beszéljünk akkor? Most túl azon, hogy én azért, ha sose gyaláztam volna azt, akitől kenyeret kaptam, meg helyet az életbe, mert azért a Kádár János nélkül ez a csoport, hogy nem minősítsem őket csúnyában, nem létezne. Nem létezne, sehol nem vonnának. Szóval kezdettől fogva szembeálltak, meg fogják bánni. Szóval ezer meg ezer, hát mit tudom én, évről évre tudják, van a Kádár évforduló, június 1. szombatján, vasárnapján, és kimegyünk, egyre kevesebben. Az első évfordulón voltunk 18 ezer valahogy, most a 100-an se voltunk. Ugye? Nem voltunk 100-an. Mondjuk 101-en voltunk, hogy megtassam. MSZP soha egyetlen alkalommal se képviseltették magukat. Egyszer az egyik MSZP-s vezetőt megkérdeztem, hogy miért nem hoznak legalább egy szálvirágot, amikor még hatalmú voltak a Kádárnak a sírjára megemlékezésül. Mondom, sosem látlak titeket. Hát azt sem tudod, volt egy megalapodásunk az SZDSZ-szel, hogy nem ápoljuk a Kádár emlékét. Hát öngyilkosok vagytok. Hát mitek van nektek a Kádáron kívül? Szóval mire számíthattok? Kit idézhettek? Kinek az eszméjébe hihettek? Tudnék, ez a Kádár nehéz ügy, nem lehet megkerülni. Nem azt mondom, hogy holnap utca lesz róla elnevezve. Azt viszont mondom, hogy eljön az idő, bár megélném, de nem valószínűleg nem fogom, hogy minden magyar város főterén ott lesz a szobra. Szóval semmi kétségem benne, hogy a legnagyobb volt a 20. században, sőt a magyar történelemben is, mindig vannak ilyen okos újságírók, akik fölméréseket készítenek,
hogy ki volt a legnagyobb magyar uralkodó. Hát ugye Szent István, Mátyás király, Kádár János. Mindig ez a sorrend. Aztán most lehet azt mondani, hogy ugye gyilkos volt, meg hóhér volt, mit tudom én hasonló. Ez megint egy vicc. Tudnék, több embert, mint Szent István, nem ölt meg egyetlen magyar király se. A Koppány körüli hercegurcákban ugye van, a magyarság egyharmadát kiirtotta. A történelmet igazolta. Ma nem volna se keresztény, semmilyen Magyarország, ha ezt a Szent István nem cselekszi meg. Na most a Kádárnál is az az igazság, hogy amit mondtál, nem azért fog ő oda kerülni a főtérre, mert egy szép vagy okos ember volt, hanem azért, mert igaza volt, és ezt az emberek a saját bőrükön fogják érezni. Tudnélik az, hogy nyomorogni, már nyomorgunk, és még inkább nyomorogni fogunk. És ezt a Kádár elég pontosan leírta. Hát túl azon, hogy a emberileg is, hát mondjuk kevés, sok nagy embert ismertem, nagy embert, a rokonszenvesebbet nála nem nagyon. Az az ember volt, aki ha május 1-én, ugye a felvonuláson, ott volt a tribünön, a Szálin elvtársnak a balusztrádján ott elő, és ott már kapta a kávét, és lerakta a 10 forintot. Nem fogadott el ingyen dolgot. Aki ugye a fizetését berakta a páncélszekrénybe, és akkor volt elő belőle, amikor a titkárnőjének névnapja volt, vagy bárkinek adományozni akart. Elment az Erzsébet sörözőbe úgy, hogy egy fillér nem volt a zsebébe. Nem is volt semmilyen. Amikor volt a halála után az aukció, a Mariska néni a árva gyerekek javára elárvehezhette a Jani bácsinak a holmiait, nem jött össze 1 millió forint. Utánam több jönne. Hát persze nem tudom, feleségem tartja majd ilyen aukciót. Kérdezték, hogy hogy lesz benne az újságban, az, hogy ha meghaltam, hát nagy cikk nem lesz, tudom. Annyi lesz az apró hirdetés rovatban, hogy férfi ruha középméretre eladók, özvegy Moldova Györgyné. Így fog megemlékezni rólam a sajtó, mondjam. Szóval az öreg és az egész stílusa, mikor Kossuth-díjat megkaptam, én majd rögtön a lovakeresztről. Szóval akkor ott volt a Kádár a parlamentben. És akkor oda mentem hozzá, nem először találkoztam vele életemben, és akkor mondtam neki, hogy Kádár elvtárs megengedné, hogy ide hívom a feleségemet, szeretném megismerni. Vagy persze, hogyne. És oda jött a Zsuzsa, a feleségem, és Kádár beszélgetett vele. Nem tudom, ismerik-e azt a munkásoknak azt a faragatlan udvariasságát. Vagy nem tudják franciául kifejezni magukat, meg nem ismerik a magukat, de hát olyanokat mondod, hogy tudja, én elhiszem, hogy magának mi szerepe van abban, hogy a Moldova elvtárs így, meg úgy, meg amúgy, mert ugye a férfi az egy oszlopot tart a házba, az asszony kettőt. És az egész magatartása nem volt nagyképű. Szóval nem felejtette ő, hát, hogy bánt az anyjával. Tudják, hogy törvénytelen gyerek volt. Hát a Csermanek, Borbála, igen, az volt az anyja, fölcsinált a filmébe egy otani katona, és két gyerek született, a Csermanek János, a mi Kádárunk, és a Csermanek Jenő, a Jani bácsinak az öccse, aki meghalt egy május 1-én lezugant a erkélyrel, leszakadt, azt a meghalt. És 10 éves volt a Jani bácsi, az anyja az egy ilyen vici volt, ilyen segédházfejő, állítólag az volt a mondása, véni, vidi, vici voltam. Latin mondás. Szóval, és vitte az öreg a vizet utána, és mosta föl. Ő is a lépcsőket, ott hátsó lépcsőt. Akkor olyasmi volt, hogy
berúgatták, mert volt egy kocsmában is kiszolgáló, pikoló, olyan inas fiú, és ugye a vendégek örömüket találtak, vagy néha kísérőkő berúg, hogy viselkedik. És csinálta tovább. Az anyja nagyon rendes nő volt, mondjuk iskoláztatta. Elvégezte a négy elemét, és utána elment a Veselény utcába, egy középiskolába járt. Utána jártam, majd ő 12-es volt, mint az anyám, és azt jelenti, hogy akkor 20-ba, 22-ben a 8 osztály elvégzése, 6 éves kor plusz 8 év, ott kellett végezzen, és hát ugye, hát nem találtam meg se Cseronek, se Kádár. A Kádár egyébként a mozgalmi neve volt. Volt neki vagy 6 vagy 7 neve, amit illegalitásban használt. Hát aztán képzettsége nem volt egy szobatudós. Amit a marxizmusból tudott, az volt, hogy nagyon jó sakkozott, aztán tudják. Én is láttam partiát, mert is lejegyezték. Egy erős első osztályú sakkozó volt. Sajnos nem, én is első osztályú voltam egyébként. Egyszer kipróbáljuk, hogy milyen sakkozó voltam. Igen, és megnyert egy Borbély szakszervezet rendezett valami versenyt, és ott kapta meg a Gótai program kritikáját. És attól jött bele a marxizmusba. Hát én most 80 éves koromban belenéztem, úgyhogy színművészeti főiskolát végeztem, tanultam nyelveket, ma se értem. Hogy az a 14 éves Kádár János, mit értetek belőle? Valószínűleg semmi, csak szolgalmasot átlapozta. Aztán ugye rájött arra, hogy az ő helye hol van, és bekapcsolta az illegális mozgalomba, Jani bácsi, és hát ugye Horthy börtön, aztán Szegeden a Csillag, ahol a két nagy politikus volt egyszerre bent a börtönben, Rákosi Mátyás és Szálosi Ferenc. A nyilas főnök volt, furcsa figura, Szalosján volt a neve, és ott a Rákosi valami árulással vádolták őt, a Kádárt, aztán ott magyarázta, hogy miért és hogy járt el. Aztán kiszabadult, akkor megint elkapták, 3 év börtön, megint halálra ítélték. És elindítottak, már a háború vége felé tartunk, elindították kifelé az országból egy ilyen menettel. És valahol Dorog előtt megálltak, és ott ittak, meg mit tudom én, a keretlegények, és az öreg ott volt köztük. Hát én nem volt egy álva ember, nekem mondani, mit csináljak, meg kéne szökni, hogy. És látott egy nagy gerendát, fölvette a vállalra, és elindult vele. És kérdezték, hova megy vele. Hát mondta, építkezésen, nem látják a gerendát, és följött vele Pestre. És simán, hát látták, hogy hát nem akármilyen célral jár az utcán. És akkor itt még bujkált, akkor a Mariska nénivel, a feleségével összejött, és Zuglóba szabadult fel a Donát Ferenccel, a Donát Lászlónak és a Ferencnek az apjával közösen, és utána 45-ben, hát ugye az MKP-nak hát a alapvető tagja volt, rendőr, főkapitány helyettes, hát az volt a legfontosabb feladatok egyike. Jani bácsi beállt, és hát kemény katona volt, kemény rendőr volt, és így jutott el 48-49 a rajtbőr. Na most a Rákosiéknak két ember nem tetszett. Ők moszkóviták voltak, csak abba bíztak, aki a emigrációt kint töltötte, ugye a Sztálin alatt. Rajk az Spanyolországban volt, utána Franciaországban dolgozott, Kádár meg itthon. Ezeket le kell építeni, a Rajkot ugye lecsukták, és hát a Kádár volt a belügyminiszter akkor, Kádár nem szerette Rajkot.
Szóval én ismertem Rajkot, találkoztam vele 100 évvel ezelőtt, és egy ilyen bolsevik úri fiú volt. Jenyásat nyertek, Kádár még ezelőbb volt, és hát ugye először a Rajkot tartóztatták, le kivégezték, közszómású, utána a Kádár került sorra, ki volt a párt illetékes vezetője, aki ezt elintézte? Nagy Imre. Utána az öreg bekerült börtönbe, 7,5 évet kapott. Ebből volt olyan év, amit egy évig magánzárkában volt. Nem tudom, voltak-e az urak börtönbe, én ismerem a dolgokat nagyjából, és nem emberi dolog. Az öreg Dübe és Gonult Jani bácsi összetölt a berendezést, akkor valamit változtattak a sorsán, és akkor jött a Sztálin halála 53 márciusába, és akkor jöttek a rehabilitációk. A júniusban, 53 júniusában volt a kormányprogram, Nagy Imre beszélt, és nemzeti húrokat kezdett pengetni, amik máig is hallatszanak. És Kádár akkor börtönben volt, még mindig. Akkor Nagy Imre mondta a téziseit, akkor a Jani bácsi ott volt a börtönben, és amikor kijött, akkor a feleségét kirúgták a lakásból, és valahol, nem tudom, én Kőbányai vagyok, 10. kerületből Pesten, és ott volt a Mázsa utcán ilyen diszlóhizlalda, a Firaxia gyár volt ott, és annak voltak a disznai, ami a farkából vért vettek a disznónak, aztán azokat ott tartották. Ott volt egy ilyen pincelakás, és ott lakott a Mariska néni. És a Kádár kijött a börtönből, és hát hova ment volna? Az anya nem halt még meg, de hát annak sem volt lakása. És ott a pincelakás lakott, és várt. Ez 54 vége, 1954 vége. Egyszer csak jönnek a pártközpontból Rákosi hivatja. És aztán már nem megy, hát egy pártag volt, és a pártfegyelem az tőle, neki mindig törvény volt, és Rákosi mondja, de Kádár elvtárs, hát miért nem szólt? Hát én nem is tudtam erről, hogy maga a börtönben van, hát ha tudtam, hát nem szólt semmit. És aztán azt mondja, most hova akar menni? Hát aztán nézze, Kádár elvtárs, a Rákosi elvtárs, én a második helytől a 10. minden alkalmas vagyok. Elsőnek nem. Első szerben nem vagyok jó. Ja. Hát akkor kiküldték Újpestre. Nem, Angyalföldre, 13. kerületi partitkár lett az öreg, és ott szolgált, aztán valamit följebb lépett, és jött 56. Na mostan ő akkor jött haza, aznap, október 23-án Jugoszláviában a Gerő Ernő vezetett egy küldöttséget, annak volt a tagja, a Gerő volt a Rákosi közvetlen utódja, aki a első titkári posztra lépett, és hát a Kádár az belépett a Nagy Imre kormányba, és hát államminiszter lett, Bíbó volt még államminiszter, Farkas Ferenc volt. És hát akkor megszűnt az ÁVÓ kedden, feloszlatták, és a Kádár akkor belépett, akkor elhatározta, hogy megalakítja az MSZMP-t, Magyar Szocialista Munkáspártot. Ennek volt 1920-ban úgynevezett Vági párt volt az elődje, és akkor azt mondta a Kádár a toborzóban, hogy kis párt leszünk, de tisztességes. Na, életemben soha nem volt kedvem, nem is tettem meg, hogy belépek egy pártba. Abban be akartam. Abban igen. Kedden volt ez, és Kádár szerdán kiment a Köztársaság térre. A Budapesti Pártbizottságnak az épülete volt, ez egy érdekes épület, amely korábban a Volksbundé volt. Volksbund központja volt, és a Budapesti Pártbizottság került aztán oda. És ott volt neki a legjobb barátja, a Mező Imre, aki aztán később a Fégumai úton, a Kerepesi temető mellett el volt nevezve az utca.
És mondja neki a Kádár, hogy hogy álltok. Hát akkor már járt, már szerveződött a forradalmárok rohama. Ma réteg küldte ott a csapatokat, és mondta, hogy hát nem bír, hát nem tudom, ismerték az épületet, majdnem 70%-a üveg a falnak, tarthatatlan. Szóval fegyverek, sorozatvetők, aknavetők, nem lehet tartani. Szóval nem is beszélve arról, hogy nem is voltak egy katonák. Hát volt 18 karhatalmista, az véte. És hát mondta a Kádár, hogy hívja a segítséget, szóljon Nagy Imrének. És akkor, meglátjuk, és akkor szerdán elindult a roham a pártház ellen, a Erkel színház ellen. Marha érdekes volt, hogy ez hogy történt. Tudnék, küldött valamelyik tüzér laktanyából egy a párthoz hű parancsnok 4 tankot, hogy védjék meg. Most van vidéki gyerek volt, és nem tudta, hogy melyik a pártház és melyik a város színház. Most Erkel színház. Hát nézek, hát nyilván a díszes, az Erkel színház, a pártház. És úgy fordult, hogy elkezdte lőni a Kádárékat. Illetve a no, mezőindéket. Hogy nyilván azok, akik ott harcolnak. És hát széttölték az egészet, és hát szóval nem menjünk bele, hogy ki és hogy viselkedett Berecz János, meg ez a többi személy csirkefogó. Szóval az, hogy rögtön elléptek. Szóval ott volt a Berecznek a munkahelye, a DISZ, a Dolgozóság Szövetségének volt, mit tudom én milyen, és ugye rögtön lelépett, és azt hiszem, látta a mezőimre, hogy nem védhető. És voltak futrászok, szakácsnők, gyerekek voltak benne a pártházban, és akkor azt mondta, hogy ha engedik elvonulni, akkor átadja a pártházat. Nem tudom. Jó. És akkor az volt, hogy volt egy ilyen deszka, és arra rákötött a Mező Imre egy fehér zászlót. És jöttek ki, és abban a pillanatban lőttek rá. Megígérték, hogy nem látják, lőttek rá. Utána sorra kivégezték a karhatalmisokat is. A Mező Imrét bevitték a Péterfi kórházba, az ott van 2 utca arrébb, és 2 nap múlva meghalt Mező Imre. Aztán jöttek a fordulat, elítélték Dérit, Hágyulát, Tardos Tibort, Fekete Sanyit, az újságírókat, írókat, és a IS az szomszédja volt, majdnem a Kádárnak a Cserje utcában ott lakott. Egy nem saját háza volt. Pártól kapott egy házat, lakást. És átjönnek hozzá a 3 vagy 4 ilyen menő művész, és mondják, akkor Déri már egy évvel volt csukva. Azt a Marion Nostrand volt, és mondják, hogy hát Kádár eltársad, legyen szíves, hát bocsássa már el szabadon. Azt mondja, nézzétek, nekem volt egy barátom, Mező Imrének hívták. Olyan, nem hiszem, hogy ismertetek olyat, egy zsidó ember volt, írástudatlan. Azt mondja, volt 4 gyereke, és amikor ment be Nyíregyházára, ott fönnlakott Szabó Szatmárba, akkor egy szomorú volt, és azon jött. És kint pártmunkám volt Belgiumban, ott tanult meg írni, olvasni. Meghalt ott a 4 gyerek, és a feleség, azt mondom, dohánygyárban volt valami munkás, a nő, azt mondja, ha a Mező Imre felesége eljön hozzám, és az kér tőlem valamit, utána jöhettek ti. Nem ment el a Mező Imre felesége. Szóval, elkavartam megint. Szóval, ezek a dolgok, hát mondjuk az én szobámban nem nincs sok dísz, nem is olyan nagy, hogy sok elférjen, de van néhány kép. Egy fél falra való Kádár kép, akkor a Kádár könyvemnek a címlapja, erről majd mondok valamit, akkor van egy Kádár érdemrend
amit a munkáspártól kaptam, nem a Kádár János baráti társaságtól, és van egy ezüst, amit Bécsbe csináltak, az is a Kádár fényképével, eve képével, és aztán van még a 40 református gályára prédikátorról, van egy ilyen freskó, másolhatom, amit Svájcbe készítettek, annak ide, amikor kiszabadultak a gályáról, és van a Kardos Györgyről, a kiadóm igazgatója volt, Ávós ezredes, aki 4 évet ült Rákosi alatt, 7 és felett. Nem, 4 évet ült Horthy alatt, 7 és felett Rákosi alatt. Szóval, hogy legyen kis összehasonlítási alap. És szóval ez volt megvan, és hát ez befolyásol abba, hogy én hogy gondolkodom. Szóval kétféle mércéje van az életemnek, amihez viszonyítok. Az egyik a nevelés. Azt gondolom meg, hogy az én apám egy adott helyzetben mit csinált volna. Meggondolom, és az ellenkezőjét csinálom. Mert az nem volt jó. Én tudom, hogy mit szenvedtünk négyen. Piás volt, mi egyben, nem akarom, hogy szétni, nyugodjék végkében. Szóval ez egy biztos mérce, hogy mi a helyes döntés. A másik az, hogy mit csinált volna, mit csinál a helyemben Kádár. Mert azért nagyon sok azonos epizód van, szóval én is a folyosó végén jártam WC-re, én is pucoltam a felső emeleteknek a cipőjét, szóval úgy át tudom érezni a helyzetét, és azt hiszem, hogy helyesnek tartaná, mint hogy én is annak tartom már, hogy azt a riportok útját tovább járjam. Na most, hogy lett volna más alkalom, mehettem volna pénzért riportot írni. Volt olyan, pénzt kaptam érte, nem tudják, a minisztériumtól a textilmunkás nőkről a Szentehénért, akkor a vasútól egy vasat sem, aztán hol kaptam őt, akkor a Miskolc könyvé kaptam 2 milliót, másfél évet éltem lent, hát az rá is ment reggelire, meg vacsorára, némi kis alkoholra. De mindig volt egy megbízó levelem, hogyha valaki maga mit keresít, akkor itt sem. Szóval meg se fordulhatott, hogy én ettől a rendszertől nem hogy kapjak, de hogy kérjek. Nyitva van előttem a kapu, nem mondhatom, hogy nem lehetek volna hajlandók szólalni velem. Van egy könyvsorozat, a Magyar Könyvtár, ez a nagy aranyszínű, a Kerény Imre a sorozat szerkesztője, és egyszer ő rendezett, a Nemzeti Színházban játszottak egy színdarabot, ő rendezte, a színházrendező, és följön hozzánk, és mondja, hogy most a sorozat úgy folytatódik, hogy a miniszterek ajánlanak egy-egy témát, hogy kinek a könyve, és melyik könyve az illetőnek. És hát a Balogh Zoltán, az Emmi, az református pap. Egyébként német községe van, egyházközsége van Pesten neki, és az azt mondta, hogy a Moldovának a 40 prédikátor. Hát azt mondja, hogy részes járulj hozzá, 1 millió forint plusz 10 000 példány, ami minden külföldi követségre, minden nagyobb könyvtárba elmegy, és ilyesmi. Nézd, ez kezdődött a sorozat a Tormai Cecilnek a könyvével, aki egy fasiszta, antiszemita, és ezek még elmennének, de tehetségtelen írónő volt, és mondom, el tudod képzelni, hogy én beállok ebbe a sorozatba. Akkor a Balogh fölhívott, nagyon tiszteletúan, kedvesen, mondtam, ne haragudjon, miért nem. Később kiderült, hogy vannak közös ismerőseink, Komlón volt a nagybátyja, a vízhányó, a református pap. Az a rokona, nagybátyja volt, és a Viszhányó Tamásra jöttem a keresztnevét, és írtam egy másik református papról, Makkos Hottyán
fönt a hegy alján, az is református pap mondom, és az meg az osztálytársa volt. Akkor kínált ösztöndíjat, semmi. Aztán volt egy tévéadás a Rónai Egonnal, ilyen négyesbe, ahol úgy megkérdezte a vágó, hogy a művészeti, Magyar Művészeti Akadémia, amihez tartozni 400 ezer forint havonta a tagoknak, annyit kapnak, hogy a Moldova miért nincs bent. És akkor mondja a Kerényi, ott ült velem szemben, hogy néhány kiigazítás kéne, és nagyon szívesen látjuk onnan. Ne, azért ne tartsatok nyitva, hogy engem váltok. Nem, semmi. És hát máig se. És mondom, vannak még jelek, de hát mondjuk erre a rövid időre, ami hatalomban úgy szeretném megőrizni magam. De ígértem, hogy a Kádár könyvnek a címlapjáról mondok valamit. Látták a könyvet? Ismerik? Az öreg így rágyújt. Igen, az. Most képzeljék el, azt elértem, hogy ennek a könyvnek, ezt a címlapot fölnagyították, és három vagy négy budapesti metróállomáson oldalt kirakták. Ez volt a Kádár János első visszatérése a magyar köztudatba. És már nagyon boldog voltam, az egyszer csak a kiadóm kap egy levelet, hogy a Antinikotinista Szövetségtől, hogy a Kádár terjeszti a nikotin fogyasztást. 200 ezer forint büntetés. Én azt mondtam Tamás, a kiadóm Tamás, mondom, írjál egy levelet, hogy voltak éppen ez nem azt ábrázolja, hogy a Kádár dohányzik, hanem most határozottan leszokik. Tehát az volt az éppen egy antinikotinista propaganda. Hát mondjuk sajnos okosában van, semmit, hogy ezt elhitték volna. És hát ki kellett fizetni a büntetést. Ez a szombaton mindig voltam a Verebes, aztán egyik ilyen alkalom volt. Hát szóval elkezdtem ezt a riportot. Senkire nem támaszkodhatok, nem jutna eszembe elmenni, mert se egyik párthoz se, felesleges. Szóval a Kerékbárcinak teljesen igaza volt, amikor kilépett a DK-ból, valóban a MSZP-t is, őket is, a DK-t, csak az érdekli, hogy minél több vezetőjüknek tudjanak szinekúrát, biztos, könnyű megélhetést képviselőházi helyet biztosítani. Semmi közük a baloldalhoz. Nem is akarnak nyerni. Ha mondjuk egy van, elérnek egy 15%-ot, az körülbelül 20-30 ember, azok ki vannak válogatva, majd azok megkapják, ami jár nekik. Szóval ilyen értelemben nyugdíjasoknál is, szervezeteknél nem nagyon van változás, most tűnnek azon, létrehoznak egy nyugdíjas pártot. Nem fognak. Nem vállalják. Nem vállalják, mert embertelen a nem, mert nincs olyan terror, hogy valakit börtönbe zárnak, ha megszólal. De hogy a kenyerének annyi, azt tudjuk. Azért, hát nagyon szép példákat láttam erre. Lent Hódmezővásárhelyen megyünk végig, ott is egy Attiláiknak az egyik embere, volt a kísérőm, és egyszer jön egy ember egy ilyen elektromos kerekes széken. Cigány ember, ő a helyi roma közösségnek a elnöke. Egyetemet végzett, és újságíróból lett ilyen funkcionális, és megállunk, beszélgetünk, aztán mondom, hogy hogy vannak a cigányok, mennyi van, hogy minden. Hát azt mondja, a utóbbi népszavazáson 149-en vallották magukat cigánynak, és mennyi van? 2000 fölött. Jó. Mondom, hát szeretnék azért beszélni egyszerű cigány emberekkel. Hát jó, azt mondja, ő tud ajánlani valakit, egy tetőfedő, öreg tetőfedőt, aki most is dolgozik, öntudatos cigányember, hogy őt ne szólítsák romának, mert ő cigány, kérek, hogy úgy szólítsák, meg úgy annak nevezzék,
és az majd elmondja a dolgokat. Jó, persze. Másnap reggel mondja az elnök, a roma elnök, hogy hát sajnos nem vállalja. Tudnék, van két fia, mind a kettő vállalkozó, és ha megszólal, többé nem kapnak rendelést az önkormányzattól. Armas. De ez a félelem, Pécsmeszesen voltunk én Nándival, és meg volt hirdetve, hogy ugye jön a Moldova, és ugye lehet vele beszélgetni. Tudják, hanyan voltak? Milyen Feri bácsi volt? Trajferi bácsi. Trajferi. Senki. Egy élet nem volt. De hát ez általában így van. Másik jellemző példa, a Hódmezővásárhelyet mellett van Székutas. Ez egy elég híres falu, valaha Szent István, mindent kapott, meg egy film, a Gyakran gondolok Piroskára, ez egy ilyen egy osztrák film volt, ami ott játszódott. Szóval kiemelt dolog volt, országos hírű kitüntetett TSZ-e volt. Sőt, nem volt. Beszéljünk ellenidőben, ma is van. Szóval mondom, hát érdekes volna, hát én úton törvény tiltotta be a TSZ-eket. Nézzük meg, hogy milyen egy TSZ ma. Jó, kiszólunk a TSZ-elnöknek, hogy kimennénk a Attila nagybátyával, aki szintén TSZ-elnök volt valaha. És egyrészt a TSZ-ről akarok, szeretnék beszélni, másrészt meg néhány ugye nyugdíjas TSZ taggal, akik hát ugye ott vannak. Jó, menjünk. Kimegyünk, megáll a kocsi, ki van írva, Új Élet, MGTS, Stahanov utca 11. Szállanok, szóval ilyet sem láttam mostanában. Már nem is úgy hívják, hogy Szántóföldnek, de oda még vagy direkt, vagy véletlenül kint hagyták. Bemegyünk, hát ilyen hosszú épület, jobbra-balra irodák, egy-egy öregasszony ül benne, és mondom, melyik a párti iroda, meg gondoltam, még az is van még. És mentünk tovább, és ott ül a TSZ elnök, ismert a nagybátyádat, tehát olyan bizalmas hangon kezdjük. Mondja, hogy mennyien vannak, hogy a 11 tag van, és ilyen félállásos munkavállalók, stb. És nem nagyon akart beszélni, és mondom, na jó, hát láttam, hogy kár faggatni. Szóval mondom, hogy hát akkor, elnök úr, mondom, akkor ha a nyugdíjasokhoz elmehetnénk és beszélnénk, azt mondja, senki nem hajlandó magával beszélni. Jó. Jó, oké. Nem tipikus, mert azért én 70 éve járom az országot, és azért meg szoktak szólítani, ezt szoktak fogadni az embereket, nem azért, mert rosszul írok, vagy csúnya vagyok, lehet, hogy nem olyan nagyon szép, de nem azért nem szól, félnek. Hát bosszú pillanatokat tudta lévő őket, és ráadásul be kell látnom, hogy Nem óberkodhatok, hogy mondani szokás. Én eljövök, Székutasról, ők ott maradnak. Hát én aztán jöhetnek, kereshetnek. Mondjuk 6 évig dolgozott rám a 3x3. Mindenemet lehallgatták. Annyira, hogy udakásba költöztünk, és kimegyek, megnézem, hogy hol tartanak az építőmunkások. Még nem volt a vízbe kötve. De ott volt egy telefon a kövön. Hát majd lehessen hallgatni. Amikor hát 30 éveket vártak egy telefonkészülékre. Én megkaptam. És aztán elmentem az anyagért a állami archívumba, és aztán 400 oldal volt így. És semmit nem tudtak. Semmit. Ott vádoltak mindennel, kiderült, hogy nem úgy van. Még az is jó volt, hogy egy csomó, hogy eljöttek nyilvánosra találkozókra is, és ott jelentést írtak, hogy van. És egy csomó olyan dolgot megtaláltam, amit már rég elfelejtettem. Például egyszer arról meséltem, hogy egy viccet mondtam, hogy élt Moszkvába egy érdekes polgár, aki
Ivan Ivanovicsnak hívták, és hát egyszer azt mondja a szomszédjának, tudod, mit álmodtam az éjszaka? Nem, mit álmodta Ivanovics? Az, hogy álmomban megolmoztam a Kremlet, Kremlpalotát. Na most a Pali megmondta, jött másnap ki a NKVD, a elhárítás, és mit álmodott maga? Azt mondja, hogy hát így megolmoztam a Kremlpalotát. Igen? És ki volt még ott? Mert nem lehetett véletlen az, hogy ki volt ott az álmában, aki szintén megolmoszta a Kremlpalotát. Szóval ilyen bele volt írva az a vicc. Mit tudom, Veszprémben mondtam el, vagy hol, akkor évig 200-300 íróvasot találkozom volt ma, nyiszta. Nem, az is rendben van. Tudnék, nem igaz, hogy nem érdeklem az embereket. Van a könyvtáraknak egy kimutatása, hogy hány kötetét kölcsönzik, és azután van egy összesítés, és azután van prémium, már az író számára. 3 éve, mióta ezt bevezették, mindig én voltam. 20 000-eket keresnek, én 100-at kapok. Az, hogy az embereknek nincs pénzük. Szóval senki nem vesz több olvasót, mint én. Azért, mert az a 500 ember, aki elolvassa, mit tudom, hadd ne sértsek meg egyetlen írót se, az 500 ma is megveszi, annak ki tudnak fizetni 3000, vagy mit tudom, mennyit a könyvért. Én nem oda jöttek, oda jön öreg asszony, azt mondja, hogy Moldova úr, azt mondja, van 2000 forintom. Na mostan vagy a maga könyvét veszem meg, vagy egy pár csirkét. Melyiket vegyem meg? Azt mondja, persze, hogy a pár csirkét. Hát, az engem még túlél, de ha nem veszik, akkor bajban. Csak egy egyetlen dolgot jegyezem meg, hogy van egy olyan rendszer, ami választásra kényszeríti a könyv és a csirke között. Ezt ne felejtse el. Ez majd jusson. Annak idején ez a szép. Szóval, meg hát ugye nem voltunk Gyöngyösen. Egy ilyen születi ünnepségen a kiadómmal lementünk, kipakoltuk, akkor járultunk. Aztán jönnek a Palik, elég jól ment a könyv, és jön egyszer Pali, meg a Kádár könyv megjelenésének az elején volt, nézi, itt is áll, ott is áll, itt középen, elmegy. Ja, nem kell mindenki megvenni, elfogyott mind a 200 000 darab, szóval nem volt nagy szükségre, elment. Jön vissza egy olyan fél óra múlva, ez az ember, aki középen állt, nézi a könyvet, ott is, elmegy. Harmadszorra is visszajön, akkor egyedül van, mondom, ne haragudj, uram, ugye harmadszor van itt, igen. Mit nézeget? Miért? Mit gondol? Hát a Kádár könyvet. És meg is veszem, azt mondja. De mondom, eddig miért nem vette meg? Mert ez a két ember azt nézte, hogy kiveszi meg. És ha megvettem volna, az könnyen lehet, hogy éjszaka betörik az ablakomat. Ez nem ritka Magyarországon. Szóval a Kádár emlék ellen folytatott szitok, azt szeretik leverni az egyszerű embereken is. Szóval rendben van. Aki fölkötött a kolompót, az kolompoljon. Szóval nincs olyan, hogy ezt nem vállalom. Ezt vállaljuk. Hát mondom, hogy elkezdtem, 2 nagy tömböt dolgoztam föl, hogy a nyugdíjasok közül Komlót, és most már talán ezt az erről a vidékről is, és hát ugye Hódmezővásárhely környékét, szeretnék valamikor a jövő héten Szabolcsba, elmegyek a gazdag helyekre is, a Szombathelyre, Győrbe, nem akarok egy oldalról lenni, megnézem, mi van, és megírom. Szóval sok mindennel vádoltak, de még egyetlen pörcs sem vesztettem. Az úgy volt, azt én bizonyítani tudtam, és a jövőben is szeretnék így élni, így eljárni.